Nemzeti kor, nem
A disznótoros, hogy úgy mondjam, meglehetősen elégedetlen vagyok, és rajtam kívül még pár millióan szintén azok, úgyhogy nem maradunk csendben, többet nem nyelünk le. 2017 a lázadás éve, ezt már nem állíthatja meg semmilyen nerv vagy per, még azt se, ha gyomorba ver egy nagy kopasz ember. Hajrá, szabad Magyarország, az idő most jött el, mindenkinek tolmács nélkül is érteni kell, hogy get up, stand up, a jogaidért állj te is fel. Get up, stand up, most állj te is fel. Get up, stand up, a szabadságért állj fel. Állj te is fel. Jó, mert elvesztettek közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, bíró jellegét, jogállam jellegét. És elvesztette közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, demokrácia jellegét, kormány jellegét. Szép reményű ifjú lázadóból önző zsarnok, fiatal demokratából beképzelt akarnok. Varany király, körülötte meg a csicska alvarangyok, Bajusz Laci, Kósa Lali és a többi elmebajnok. Na meg az olyan profi gátlástalan gengszterek, mint a Habony, Lázár, Szijjártó meg a Rogán gyerek. Szétlopjátok az országot, én meg még kedveljelek, mondjuk egyet elértetek, hogy végre magyarul reppelek. Rezsim csökkentést, geci csökkentést, hallom elnök úr, hogy a hangod meghökkentést, tétóva a meglepetéstől, hogy mit kapsz most a néptől, hiszen
de csak egy báb vagy a haverok kegyelméből. De minden Borogató János bűrészes, az a baj. Lehet American producer vagy nagyon nagy magyar. Gondoltad volna, hogy majd a polgári bajszoddal egyszer kiérdemled a nevet, hogy bajszos szar! Elvesztettek közpénz jellegét, közpénz jellegét, közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, bíró jellegét, jogállam jellegét. És elvesztette közpénz jellegét, közpénz jellegét, közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, demokrácia jellegét, kormány jellegét. Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy végre szabadok? Ez a kérdés, gyerekek, válasszatok! Szabad ország, szabad egyetem, a civil társadalmat szabadon szeretem. Minőségi egészségügy, nívós oktatás, legyen alap az esély, egyenlőség és a lakhatás. Arányos és konszenzusos választási rendszer, számon kérhető közszolgálkat, pénz fölé az embert. Igazságot a bíróságra, fákat a ligetbe, összefogást, összetartást, szeretetet a szívekbe. Demokráciát, demokráciát, nem kamukráciát, hanem demokráciát. Zavarjunk el minden tolvaj oligarchát, állítsuk vissza a néphatalmát, mert elvesztettek közpénz jellegét, közpénz jellegét, közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, bíró jellegét, jogállam jellegét. És elvesztette közpénz jellegét, közpénz jellegét, közpénz jellegét. Elvesztette elnök jellegét, demokrácia jellegét, kormány jellegét. Mert elvesztette közpénz jellegét, közmédia jellegét, közintézmény jellegét. Elvesztette jogállam jellegét, szabadság jellegét, igazság jellegét. Nemzeti goa, eufória, vidámság kell, nem állandó ellenségfóbia. Európa, Európa, állítsuk meg a nert, mielőtt mindent ellopna. Mert a kormány simlés, same in English. Gyertek velünk, gyertek velünk, a nemzeti focializmus ellen felkelünk. Nem megyünk haza, nem megyünk haza, mert itthon vagyunk, ez nem Orbánia. Oktogonra, oktogonra, repül a sok narancssárga humorbomba. Ilyen a szeretet forradalma, a szabadságról szól a dalma. Ja! Részéről nem mentek föl senkit. Mindenki, aki a nevét hagyja, asszisztál, és nem tiltakozik ezen, hogy ilyenek megköszönhetek ebben az országban, mert az nem volt más, mint a magyar jogállamiság, a jogrend leköpése, szemétrehányása. Szóval, amit akarunk, az alkotmánynak a fölrúgása, minden, amit akarunk, itt ma megtörtént. Aki ehhez a nevét adja, az valóban nem, annak nem üzenek más, hogy csókolj meg a feneket. Csókolj meg a feneket.